Üdvözlök mindenkit, én Szajuk, ezt mi láthatjátok a Need for Speed Payback nevezetű random gameplay-es videó. Gondoltam, hogyha már játszogatok vele így hétköznapjaimban, meg így unalmamban, meg így szabadidőmben, hát akkor miért ne csinálhatnék róla egy ilyen kis picinke kis random gameplayt, miközben elmondom a véleményemet, közben jár láthatunk egy-kettő érdekességet. No, hát akkor nézzük is csak, hogy miről is van szó. Szóval gondoltam igazából itt a garázsból kezdjünk, hogy láthassátok, hogy micsoda csodákat szedtem én itt össze Need for Speed Payback alatt. Hát gyakorlatilag ezek a járgányok, amiket így összekapartam, ezek ugye mind ilyen dereliktes autók, amiket igazából, hogyha teljesítek bizonyos küldetéseket, vagy hát igazából versenyeket, akkor ugye megkaptam az elhagyatott roncsnak a helyét, és hogyha megtaláltad és megszerezted mind a négy plusz alkat részét, akkor ugye kaptál hozzá egy erőteljes kis autót. Na most például az egyik az, itt van a Ford Mustang, ez kérlek szépen benneteket, azt hiszem az 1969-es Ford Mustang, de hogyha belelépünk talán akkor meg is mondja. Rossz gomb. Kicsit túltoltam, nem kellett volna. Úgyhogy most szépen mehetünk vissza a garázsba. Bocsássatok meg, hogyha nem a legszebb a játék, de hát sajnos a gépem az nem nagyon bírja, és eléggé lassan töltenek be a textúrák, úgyhogy nem is van high grafikára ráállítva. Na, switch. Pontosan. Na, igazából talán itt a legkönnyebb megmutatnom, hogy milyen csodákat szedtünk össze. Gyakorlatilag a játék elején ugye felajánlja, hogy milyen versenyautóba szeretném menni. Hát én a Honda S2000-est választottam annak idején, illetve drift autóból, ahogy nézem, most egyik se elérhető. Valamiért, nem tudom, hogy miért. A drag autók se, az offroad autók közül pedig ugye ugyanúgy a játéknak a legeslegelén rákérdezett, hogy melyik offroad autót szeretném. A Subaru Impreza VRX STI-t választottam én, bár igazából utólag belegondolva lehet, hogy rossz döntés volt, de mindegy. Runnerök között pedig ugye ott van a rendes Audi S5 Sportback, amit én először ugye felfejlesztettem, azt utána visszabútítottam, és amit kaptam kártyákat, ugye azt mind eladogattam, és igazából arra ment rá, hogy a Fordot húzzam, hogy a Mustangot fel tudjam tuningolni, és ugye a Speedcrossok is, Speedcross autóm is van egy, talán, de majd mindjárt meglézzük. Na, tehát a lényeg, hogy akkor itt van ugye a jó kis Mustangunk, a jó kis Ford Mustangunk, szerintem ez a 69-es változat. Itt van a Chevrolet Bel Air nevezetű csodajárgány, amit én igazából drag autónak csináltam, jó kis sárga lett, meg minden egyéb. Hát nézegessük meg, én szerintem először is szelekteljük, igen, az autót. Visual konzumizációni mindenségesség, hát akkor itt gyorsan körben nézegetünk, hogy mi merre hány méteret, így rakosgattam össze ezt a csodálatos drag autót. Amúgy nagyon-nagyon érdekes dolog úgy rommá verni ilyen hatalmas egy izomautókat, hogy közben te meg egy belerrel vagy. És Chevy-vel. Tehát van benne egy kis szépség. A következő az meg ugye a Volkswagen Beetle, gyakorlatilag ugye mi úgy szoktuk hívni, hogy a Volkswagen bogár, amit ugye a kicsi kocsi kalandjaiból is ismerhetünk az emberek. Hát én ugye ugyanúgy gyakorlatilag egy versenyautót készítettem belőle, nézzük ugye a vizuális koncepciókat. Gyakorlatilag ugye rátettem ezt a super buildet, tehát gyakorlatilag ez az autó is már 300 fölött, 300-as pontszám, nem tudom, érték fölött van már. Úgyhogy ja, így kell elképzelni egy csodálatos szörny autót. Ki van még itt? Ó, itt van még ugye a Nissan Fairlady 240 ZG, amiből én egy drift autót csináltam, láthatjátok, hogy 304-es a levelingje, akkor levezzük, akkor ezt így, lehet, hogy akkor így nevezik. Ezt is akkor gyorsan körbe mutogatom. Erre is ugye a super kinézetet raktam, ugye a super buildet raktam rá. Eléggé pofás és eléggé fantasztifikális kis autó. Illetve ugye az utolsó az nem más, mint a Chevrolet C10-es Stepside Pickup, amiből pedig hát ugye nyilvánvaló, hogy egy offroadot csináltam, jelenleg ugye 308-as levelingen van. Mert ugye még nem csináltam meg a Chapter 4-nek az offroad részét, ha jól emlékszem, igen, akkor most azt hiszem a Chapter 4 környékén járok most, ezt is gyakorlatilag a Super Builder kell elképzelni.
És igazából azért csináltam ilyen színűre ezt az autót, mert tehát, hogy az offroad is úgy van kielezve, hogy ilyen lilás színnel van. Értelemszerűen a... Nem akarom még elhagyni a garást. Értelemszerűen ugye a Fordot igazából feketére festettem, mert gondolkodtam a kéken is, de valahogy feketén sokkal jobban tetszik. Ugye a Chevrolet ugye az drag autó, tehát ilyen sárgás lett. Igazából narancssárgának kellene lennie, de inkább maradtam a citromnál. Ugye a Volkswagen az lett piros, ugye a Nissan meg szépen zöld lett. És hogy miért ezeket az autókat használom? Mert ugye tudni kell ezekről a deriktes autókról, hogy ezek nullától 399 levelig lehet őket felhúzni, tehát gyakorlatilag korlátlan, hogy milyen autót építesz belőle. Még viszont vannak olyan autók, amik ugye nullától mondjuk 100-ig, vagy 100-tól 200-ig, vagy 200-tól 300-ig, vagy 100-tól 300-ig, tehát ilyen terjedelemben vannak, és igazából úgy vagyok vele, hogy jobb szerintem az, hogyha mindegyik versenytípusra van egy biztos autóm, és azt fejleszgettem, és azt húzom ki gyakorlatilag nulláról a maximumra, meddig lehet, és igazából tényleg van egy ilyen vizuális hatás annak, hogy mondjuk egy kis bogárhátú Volkswagennel hogyan oda lehet pörkölni a Lamborghiniknek, meg a Porsche-knak, meg a Ferrari-knak, tehát nagyon érdekes versenyek vannak ebből. Na de lényeg a lényeg, hogy akkor haladjunk, kimegyünk akkor szépen a garázsból a jó kis Ford Mustangunkkal, és igazából játszogatunk ezzel a játékkal. Furcsa, mert ahogy így olvasgattam, meg nézegettem a fórumokat, közben nézzük a térképet, hogy gyakorlatilag ugye itt tartok, most ugye ezeket a küldetéseket kéne megcsinálnom, ugye most 310-es level az ajánlott, nekem meg 313-as az autóm, úgyhogy igazából megyünk oda. Hogy mi a véleményem a játékról? Tetszik, tehát, opá, Jézusom, na, kicsit túltoltam, tehát nekem tetszik ez a játék. Nem vártam tőle sokat, és igazából teljes mértékben jó. Tehát nem értem, hogy akik szapulják ezt a játékot, azoknak mi baja van vele. Nekem teljes mértékben bejön. Igaz, hogy a sztori az hát olyan, amilyen, hát meg sokan mondták, hogy mire hasonlítgatták? Hoppá! Halálos Iramban filmekhez hasonlítgatták, és igazából jogos. Jogos, mert teljes mértékben arra hasonlít. Egy ugyanolyan bosszú sztori, meg ugyanúgy autók, ugyanúgy száguldás, ugyanúgy a sztorinak semmi értelme nincsen. De igazából úgy vagyok vele, hogy ki a tökömet érdekel egy Need for Speedben a sztori. Tehát a Need for Speedeket sose azért szerettük, mert hogy hú, mekkora Isten király epikus sztori, ó! Hú, milyen Isten király epikus sztori, meg minden így úgy, amúgy nem. A Halálos Iramban filmeket csak azért szeretem, mert izé, epikus sztori, meg minden, hanem azért, meg kocsik, nők, gyorsulás, illegális dolgok, tehát értitek? Tehát mi másért szeretnénk? Na, közben lopunk egy kis cuccost. És közben magunkra húzzuk a rend éber őreit. Nincs egy kis üldözéses jelenetnek lehettek szem és fültanúi. Na, hol vagytok? Cső. Egy mínusz. Oh-oh. Cső. Jaj. Oké, megfogtam. Jaj, nézd már, ki van itt. Nézd már, ki volt itt. Van ebbe valami furcsaság, nem? Tehát, hogy egy Ford Mustanggal hogyan oda tudok verni ezeknek a rendéber őreiknek. Na most mi történt? Hol van a következő pont, ahova el kell jutnom? Ó, oda, és miért nem mutatja a térkép? Na most komolyan, miért nem mutatja a térkép? Mi baja van? Na mindegy, azt mondja, hogy odáig jussak el. Jó. Lehet, hogy az alagút miatt nem mutatja a rendszer, hogy merre kéne mennem. Vagy ez benne a nehezítés. Jó. Akkor itt végig száguldozunk. Az anyádat löbdösd. És igazából ez maga a játék. Én imádom gyakorlatilag. Isten királyság, zúzod az autókat, száguldasz, indokolatlan hülyeségek történnek benne.
mit várunk egy Need for Speed játéktől? Pontosan ezt, nem a realitást várom én tőle. Hanem, hogy szórakozzak, hanem, hogy szépen hazajövök melóból, munkából, innen, onnan, ahonnan, és szórakozni akarok egy jót. Na, de a lényeg, hogy meg is léptünk. Elvileg. Ennyi. El van lopva, amit el kellett lopni. Majdnem 2 perc alatt meglett, hát kaptunk 10 000 kavicsot, illetve 130 respect pontot, én csak így nevezem. Na és akkor választhatok egy kártyát. Én mindig a középsőt szoktam választani, tök mindegy. Na, 15-ös acceleration a blokkra. Az nem rossz. Cserébe a fékem úgy, ahogy van, egy rakás szar lesz. De nem baj, felszereljük. Ja, szereljük fel, jó lesz az. Király. Na. Hát ez meg itt micsoda? Szerintem semmi, azt én raktam oda, véletlen. Na, lényeg, akkor srácok, lányok, hogy visszamegyünk szépen a városba, és elkezdjük ezeket a küldetéseket csinálni. Tehát játszogatok a játékkal, én azt mondom, hogy sztori az olyan, amilyen. Tehát azt így hanyagoljuk. Tehát, de nem kell hozzá sok ész, bosszú sztori, tehát mindenki a gizomautókat akarja minden, meg keresztbe tétel a másiknak, hasonló hülyeségek, aztán jön Mr. Magas, okos és gazdag, aki kihúzza a srácokat a bajból, és nem kell börtönbe venni, típusú hülyeség. Talán erre kell menni. Vagy talán be kéne raknom a izét. Na, szép volt. Vannak azért hibái játéknak. Kettő dolgot tudok mondani a játékra, ami nagyon-nagyon necces volt. Tehát amikor tutorial része volt, akkor nem nagyon mondta meg a játék, hogy mivel tudok eszképelni, mert hiába nyomom én itt az eszképet, nem. A tabbal, érted? A tabbal. Tehát az volt a gondom, hogy elindítottam a játékot, és én így vártam volna egy beállítások menüpontot, vagy bármit. Nem, instant bedobott a játék úgy, ahogy van, és így nem nagyon segített. Tehát nagyon-nagyon későn jöttem rá arra, hogy a tabulátort kéne megnyomni, hogy bejöjjek ide a settings meg hasonló dolgokba, ahol meg tudtam nézni végre, hogy mi merre hány méter. Hú, a game difficultet azért hagyjuk médiumon. Tehát ez az egyik probléma, a másik probléma meg a zenék. Tehát a zene az valami... Jó, azt tudni kell rólam, hogy a Need for Speed Underground-nak a zenéi azok isten királyok voltak, meg a Most Wanted-nak a zenéit is azt mondom, hogy jók voltak, de onnantól kezdve, tehát a Need for Speed az valahogy nem tudja eltalálni azokat a zenéket, tehát nincsenek epikus zenék. Itt a zenét én úgy, hogy van lekapcsoltam a játék alól, mert nem epikus, nem pörgök fel tőle, idegesít konkrétan ez a fajta zene, ami alatta megy. Nem, totálisan nem jó, kizökkent az egész. Na, közben akkor mi kezdjünk bele ebbe a sztori szába, mert imádom ezt a játékot, és főleg ezt a részét imádom, ami Jessnek a sztori szája. Tehát, hogy ez... Have your next assignment. You'd best be ready. My cover's blown, remember? No need for cover anymore. Time to move against the Collector. I don't care about the Collector. We're after Lena Navarro. Take out Navarro, and the Collector falls. We both get what we want. I'm sending help. You'll know who it is when you get there. Tehát ez a menj el A-ból B-pontba típusú küldetés, ez valami isten királyság én szerintem. Hát 200, ja nem tudom megcsinálni, mert nem vagyok elég gyors, sajnos. Tehát szerintem isten királyság ez a fajta küldetés sorozat, mert nekem a Driver szériát juttatja eszembe. Ott is ugye gyakorlatilag az volt, hogy küldetés, hogy A-pontból menj el B-pontba. Aztán kész a küldetés is igazából. A driverbe is voltak ezek a... Na jó, csináljunk egy ilyen speedrunt itt, ha már ebbe beleputottam. Tehát a driver szériában is igazából az első részben ez a Ford Mustang volt a fő autó. Tudom, a driver egyre még nem csináltam izét, sorozatot, de ugye azt tudni kell, hogy ott is ez volt, hogy először egy Ford Mustangot lopott el egy bizonyos úri ember, és azzal ugye száguldozott jobbra, balra, előre, hátra. Hoppá, tapszi. Ránéztem a térképre. Na, nekünk ugye oda kell mennünk, úgyhogy majd itt teszünk egy jobbost, és igazából ezeket a követéseket valamiért azért szeretem, mert tényleg azon, hogy A pontból B pontból menj el, minél gyorsabban,
Meg hát egy Ford Mustangból vagyok, hát Istenem, ez a világ egyik legjobb, ha nem a legjobb autója. James Belushinek is ez volt a kutyám Jerry Lee-ben, vagy valami hasonló, de azt hiszem az nyitott, az cabrio típusú volt. Na, Best Car 322-310-es kell ide. Úgyhogy én ezt bírom. Amit nagyon nem szeretek ebbe a játékba, az a driftelés. Jó, mondjuk lehet, hogy azért, mert nem tudok driftelni, tehát hogy az Underground 2, az Undergroundban nagyon-nagyon szerettem driftelni, itt valamiért nem. Itt valamiért nem megy. Ó, banyek. Ez megint ilyen összeszedegetős dolog lesz. Akkor elmegyünk először azért, azt utána nem megyünk oda, onnan átzúzunk. Mondjuk oda. Aztán majd meglátjuk. Ja. És ahogy látom, nincs sok időnk. Az szép. Jó, itt megállunk. Ja, meg a sztorira annyira nem is figyelek, tehát... Mondjuk ez a része az szerintem nagyon-nagyon jó dolog. Oké, jöjjön akkor a kövi. Hát kimegyek ott, ahonnan jöttem. Inkább biztosra megyek. Restway, oké. Az anyádat, ez szép volt. Okay, just like last time. Got it. Meg azt vettem észre, ezek a runner küldetések annyira nem nehezek. Tehát tényleg csak annyi, hogy maradj az úton. Ja, ez alagútban van. Hát az necces lesz. Na mindegy. Meg úgy az a jó, hogy nem sorrendbe kell csinálni, nem igazából úgy, ahogy te szeretnéd. Ja, nem itt kell lepordulni, hanem itt. Meg nem nagyon értettem az embereket, igazából azt olvastam erről a játékról, hogy nagyon-nagyon sokat kell benne grindolni, meg rákényszerít arra, hogy fizetős tartalmakat vegyél, tehát kártyákat, hogy tud fejleszteni az autódat, okay, de hogyha meg nem veszel semmit a játéktól, tehát ezek a lootboxos hülyeségek voltak megint ebben a játékban. Én nem tudom. Tehát... Én mondom nektek az őszintét, egy rohadt izét nem vettem. Tehát semmit nem vettem. Lootbox, meg semmilyen hülyeségek, és simán el vagyok ezzel a játékkal. Tehát én... Meg grindon is a grindolok nagyon. Tehát megyek jobbra-balra, előre-hátra, aztán adom el az autókat, vagy ahogy a fejlesztéseket is szépen adom el, van belőle pénzem, és igazából ezek az autók, amiket én ugye derelikus autókat, amiket megtaláltam, felfejlesztettem őket, ezekkel simán el vagyok. Tehát hogyha van valami probléma, akkor visszamegyek a shopba, azt veszek egy-kettő bónuszkártyát, de sose rendes pénzért, úgyhogy... Nem tudom, ez kicsit olyan szaga van ennek, mint a Shadow of Mordorban, ezt meg szépen elszúrtam. Na hova kell menni? Ott van. Mert a Shadow of Mordorban is voltak ilyen hülyeségek, hogy jó, a Shadow of Mordor tégse okay. Lehet úgy átszani, hogy közben nem költesz rá valamit a lootboxom. Szóval ő végigjátszotta úgy a játékot, hogy egy kanyit nem költött rá. Aha! Értem. Lehet, hogy érdemes lett volna figyelni. Oké. Oké, nem kellett az összeset összeszedni, most az a lényeg, hogy el kell menekülni. Ó, menekülésben Isten király vagyok. Főleg, hogyha nem cseszem el az utcát. Na figyelj! Cső! Shifting patterns,
breaking reactions, hell even rope conditions. What the hell could they be doing with all this? Ezt kicsit elmatekoztam, meg ezt is. Nem. Hát kicsit összetörtem az autót, de semmi gond. Oké, 6 mérföld. Az jó messze van. Miért megkérdeznétek, azért szeretek így autókázni ebben a kameraszögben, mert így legalább látom az utat. Cső. Mert igazából mehetnénk így is, de nem tudom. Nekem ez így nem bejövős. Jobban szeretem... De pont az ilyenek miatt. Gyerünk! Hát ez így cumi lesz. Ebbe kár volt belemenni. Jó, megjavult. Visszanőttek a kerekeink. Na cső. Gyorsan le kéne innen lépni. Ha eddig lehet. Hoppá! Jaj! Köszönöm szépen, hogy meglökti hátulról. Na, hol vagytok? Ez gyönyörű volt. Ajjajjaj, és még el is csesztem. Mert nem figyeltem oda, hogy ott kellett volna lemenni. Csak nehogy az egészet előről kelljen kezdeni. Na pedig valószínűleg előről lesz kezdve az egész. Hát ja. Out of time. Igen, már elcsesztem, nem figyeltem, hogy merre kell menni. Jobbra kellett volna lefordulni. Mission failed, de nem baj, restartoljuk. Remélem, hogy a közepétől kezdj újra a rendszer, nem pedig gondolom, hogy szedjük össze ezeket a pakkokat. Bár semmi gond nincsen azzal, hogyha pakokat kell összeszedni. Ja, az üldözéstől folytatódik. Királyságosság. Na jó, nagyon gyorsan húzzunk innen. Jó, hát igazából a játékhoz hozzátartozik. Még nem kellett volna ugye belemennem, tehát pont akkor váltottam kamera nézetet, amikor ott volt a szöges drót az út közepén. Pont akkor akartam ezeket a dolgokat megmutatni. Húzzatok a francba, jó? Azaz. Azaz, ne lökködjél! Anyádat lökdösd, jó? Na, látod, mit értél el vele. Nagyon bedurultak. Nagyon nem tetszik nekik az, hogy összeszedegettük a dolgokat. De azért mondom, szerintem Isten király ez a játék, bár... Még van egy kis hátránya, hogy amennyire árulják a boltokban. Tehát, hogy az kicsit szerintem sok. Ne lökködjél bele? Köszönöm. Tehát amennyi pénzt elkérnek a boltokban érte, hát az szerintem sok. Az kicsit indokolatlanul sok. Jó, igaz, hogy AAA-ként van eladva, de annyit azért nem. Számomra egy 17 000 forintot, vagy 15 000 forintot, nem tudom mennyi most jelenleg, lehet, hogy most le van árazva egy helyen, de az szerintem egy kicsit too much. Tehát szerintem, hogyha vártok egy picit, mit tudom én, egy pár hónapot még,
amikor már leárazva lesz, vagy nem tudom, kicsit olcsóbban beszerezni, akkor azt mondom, hogy megéri ezt a játékot. Ez gyönyörű volt, annyira ki akartam lökni az úriembert, hogy közben én is kicsit sodoródtam. Három mérföld, most meglépünk. Elvileg. És gyakorlatilag is. Anyádat lögdöst. Látod, megérte? Nem. Meg imádom ezeket a bevágásokat, tehát így röpködnek az autók, Isten király az egész. Úgyhogy nem értem az, akik gyűlölik ezt a játékot, hogy mi bajuk van vele. Vagy akik próbálták izé megmagyarázni, hogy hú, ez pedig istentelenül rossz. Nem rossz ez. Szerintem teljesen vállalható. Mondjatok egy Need for Speed játékot, amit komolyan lehetett venni. Na ugye. Én nem tudom. A Need for Speed erről szól. Hogy száguld, az kész. Ez olyan, mint a Need for Speed film. Tehát, hogy azt is izé, menjen, elkezdték szapulni, hogy így úgy amúgy. Tehát, de srácok, Need for Speed, tehát mit vársz tőle? Indokolatlan ugratásokat, meg olyan kaszkadőr jeleneteket, amik tényleg, hogy így valóságban nem csinálsz meg ilyeneket. Ettől Need for Speed a Need for Speed. Meg ettől halálosiromban is. Na, és gyakorlatilag meglóptunk. Na, másikra azért csak sikerült. Miután odafigyeltem a... izére. Mi az? Ja, hogy merre kell lefordulni a térképen. Az útvonalra. Na, kapunk egy speed cardot. EQ, brake. Az acceleration... 0,07, 0,13, szerintem simán eldobom. Úgy izé, hogy kapjuk egy kicsit a fékre. Már igazából úgyis mindegy, mert... minden egyes kártyát el szoktam adni, és a befolyó pénzösszegből meg új kártyákat szoktam venni, tehát addig csinálgatom a dolgokat, ameddig egy ütőképes autót össze nem raktam. Tehát nem kell itt sokat grindolni, én szerintem. Legalábbis aki ért hozzá, tehát aki okosan csinálgatja itt ezeket a dolgokat, hát az annak bőve jó. Két questline csináltunk meg egyszerre. Az menő. Hey, it's finished. We couldn't get to all the locations. So I heard. Stand by. Once underground soldier finds anything useful, I'll contact you. You're welcome. Szoktam azért igen gyors utazni, mert azzal sokkal gyorsabban mennek a dolgok. De amúgy várom a ti véleményeteket is, hogy szerintetek mi merre hány méter. Meg amúgy nagyon-nagyon gondolkodok rajta, hogy kellene egy sorozatot csinálni belőle. Egy végigjátszás sorozatot ebből a Need for Speed Paybackből. Underground soldier? What's going on? Tried using the data we got to plant a bug at a house casino. Punch through the firewall, but they caught on. I'm on the run, you gotta come get me. Damn it, hold tight, I'm on my way. You hurry! És talán ez lenne az első olyan játék, ahol totálisan érdektelen lenne a számomra a sztori, mert... Sorry, brother. Couldn't wait for your call. What's going on? Underground soldier tried to go to loan and got caught. I'm picking him up now. That boy, always playing the poacher. Meg... Okay, get him before they do. Most fogalmazzunk új srácok, lányok, hogy oké, értek én angolul meg minden, csak az a helyzet itt a... Tehát fogalmazzunk úgy, hogy miközben vezetek,
A közben nem igazán arra figyelek, hogy mit mondanak. Tehát hallom, hogy beszélgetnek, de nem nagyon figyelek arra, mit mondanak. Meg ugye én az utat nézem a szememmel, nem az, hogy odalent Jess éppen mit mondott. De most például lepillantottam és lássatok csodát, el is csesztem az átmenőt. Úgyhogy most itt kell szépen átverekednem magamat. Tehát egy pillanat is alább hagy a figyelmem, aztán azt a lássatok csodát, el is cseszem az útszakaszt. Csak még szerencsé, hogy mennyi 15 évnyi driver benne van az ujjamba, úgyhogy... Ja, jó, nyugodtan ráérősen, hogy beszállt mi. Gyere gyorsan, jöjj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 
Menekülés van megint, gondolom én. Ohó! De ezek nem zsaruk. Ezek a helyi kemények. A helyi fekete kézbanda. Mondjuk, akit érdekel a sztori, az meg pont el tudja olvasni, meg minden is lefordítgathatja magának. Az anyádat. De ezek nem szaroznak. Na hát, ugye semmi olyan küldetés nincs ebben, hogy jó, nincs. Semmi olyan mellékületés nincsen, hogy esetlegesen üssem ki őket a francba. Pedig láttam, hogy ott van. Ezek nagyon akarnak minket. Csak egy valamit elfelejtenek, hogy a Ford Mustangnál, a Mustangnál gyorsabb nincs. Hát ott van a Mustang Low. Ó, hat. Hat. Látjátok, csak fölnéztem oda a jobb felső sarokba, hogy hat mérföld, mire visszatekintettem arra, meg bár van, volt valaki előttünk. Ezzel nem szabad nekem össze-vissza nézegetni, hanem mi legyenesen előre. Ha mi legyenesen előre nézegetek, akkor teljes mértében királyságosság a sztori. Még az nagyon ki van centízve. Az 30 másodperc azért nem sok, de legalább kevés. Na jó, akkor figyeljük az utat és nem, megpróbálunk nem hibázni. Meg ugye át lehet állítani az órát is mérföldről kilométerre, de úgy voltam vele, hogy nem. Lábat ugye át lehet állítani méterre, nem. Úgy vagyok vele, hogy mégiscsak egy amerikai játékról van szó. Vagy egy Amerikás-szerű, Las Vegas-szerű helyen játszódik. A játék is igazából ott nem kilométer per órában, meg nem méterben számolnak, hanem mérföldben, meg lábban. És így ilyenkor nem szoktam őket bántani. Meg hát kiadtökömet érdekel, igazából ezt száguldunk. Most kit érdekel, hogy 200 mérföld per órával száguldunk, vagy 320 km per órával, tök mindegy. Gyorsnak gyors, nem? Ugye jó, majdnem 320 km per óra. De tényleg nagyon ki van centízve, nem szabad, meg se szabad állni. 20 másodperc. Na. Extended, igen. Instant balra. Hát ez jó lesz. Á, jó kis földút. Asztala. Na igen, runnerrel nem igazán jók ezek a földutak. Ugye runnerként. Mert hát olyan, amilyen. Ugye nem ilyen terepre volt kitalálva, gyakorlatilag a drift autókkal ugye itt iszonyatosan jól lehet. Drift autókkal meg az offroad autókkal iszonyatosan jól lehet itt pörgetni a dolgokat. Hát én runnerrel nem. Runner az tényleg tipikusan az aszfaltra, meg ugye a racer autó is tipikusan az aszfaltra van kitalálva. Ó, gearbox nitro. Nitro kapacitás, az jó lesz.
Na, kicsit azért megvan törve, meg kicsit koszos lett. Jó kis Mustangunk. Szokásához hívem. Szerintem ebben, most itt a random gameplay-ben megcsináljuk ezt a questline-t, jó? Mit szóltok hozzá? Eléggé jól haladunk. Vagy ne? Vagy azt mondjátok, legyünk egy kicsit változatosak? Legyünk akkor. Úgyis itt van a közelben. Legyünk akkor egy kicsit változatosak, elmegyünk egy kicsit drag race-elni, meg lehet, hogy csinálunk egy offroadot, jó? Egy kettőt, most attól függ. Amikor drag race-ekben ugye az a jó, hogy legalább rövid. Viszonylag. Meg kíváncsi is vagyok, hogy a Chevy-m, a Bel Air, az hogy szuperál most. Tehát elvileg az ajánlott fölött van. Levelingben. De vajon most mindjárt megnézzük. Cső. Diamond Block. Azt hiszem erre én már ránéztem tegnap vagy tegnap előtt valamikor, nem vagyok benne biztos. Na, Change Car. 341-es elvileg a Chevy. Ja, és akkor Tylerrel kell menni. Na, akkor megyünk egy párat, jó? Csak hogy ne legyen annyira unalmas, hogy hogy a Mustanggal csesszük a rezet. Diamond Block. Never heard of us? Well, you must not be a millionaire then. Kis drag race, egy kis offroad. Hát mondjuk race meg driftet azt nem tudok mutatni, de... Vagy hát tudnék mutatni, csak igazából az előzőekhez kellene visszamenni. Sidebet. Három másodpercig maradjon az orra a levegőben. Az autónak. Meglátjuk. Azt hiszem dupla jövővel kell váltania. Húzzál már az autóból. Nézzétem, hogy beállt elém. Kis hamis. Ja, hogy háromszor... Ja, ötből hármat kell nyelni. Oké. Okay. Mondjuk már minden megvan a íze is a mellék küldi, hogy három másodpercig legyen a levegőbe a kocsinak az orra. Ha jól értelmezem. Ujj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 
Királyság. Na, tök jó, nem, hogy egy sebivel simán rongyá verünk egy BMW M4-est. Hát jó, azért romma annyira nem, de azért... Mondjuk azt, hogy simán. Hát ne lökjél már le! Yes, yes, yes. 208 mérföld per óra, az igen. Az 320 km per órán fölött van. Az igen, majdnem 15 másodpercen keresztül volt a kocsinak az óra a levegőbe, ja. Na, 16.000 kavics, 125.000 repu, respect. Na nézzük. Blokkra jump.
Hát ez biztos, hogy nem. Ezt úgy a jól, hogy sodom a francba. Questline progress. New mission unlocked. Na, akkor még egyet szerintem, vagy kettő, hát legyen egy, még egy. Hey man, do you think you could at least try to find a place with less people in the way? They'll either get out of the way, or they won't. There are easier ways to bet your life. Oh, Tyler Morgan. You will not last long. My name is Mikko Vasile. You're going to prove yourself before your ex diamond will lock again. A time trial then. Succeed. Az a probléma ezekkel a drag autókkal, hogy nem nagyon fordul. Tehát csak így. Meg ugye egy szépséghibája van ennek az autónak, akkor rohadtul nem lehet látni itt előre. Na mi ez? 300 szús, 341-es. Jó, hát ez sima. 105 mérföld és siessék mielőtt az idő kifut. Miért kifutunk az időből. Ja! Aha, oké, értem. Ez így gázos, mert pont arról beszéltem, hogy nem úgy van kitalálva ez az autó, hogy kanyarodni jól tudjon. 6 mérföldön keresztül szórakozni. Azt hittem megint ilyen sima drag rész lesz, de nem, most megint az idővel kell szórakozni. Na mondjuk ezekkel nincsen semmi gond. Ezeket is szeretem. Mondjuk nem ezzel az autóval konkrétan, mert ezzel egy kínszenvedés, a kanyarodás. Kellene egy egyenes szakasz. Bocs. Egy nagyon-nagyon egyenes szakasz kellene. Lesz amúgy nagyon-nagyon egyenes szakasz? Hát majd a végéje. Azaz. Hát ez jó lesz, a földutat meg még inkább szereti az autó. A Chevy. Nem értne szeretni. A legjobb. Jó, legalább a sidebet az megvan. Meg volt a 155 mérföld per óra. Most már csak be kellene érni időbe. Bocs. Bocs. Meg ugye az bírom ebben a játékban, hogy bünteti azt, hogyha levágsz utakat. Konkrétan visszatesz az útra, az elejére, ahonnan levágtad. Áj, de imádom! Kalifornia, álmaim ne továbbja! Ahogy Bruce Willis mondaná a Die Hardban, az anyádat. Azt nem tudom, hogy az egybe mondta, vagy a kettőbe. De azt hiszem az egybe volt. Kalifornia. Jó, mondjuk ez meg ugye nem Kalifornia, ez gyakorlatilag Las Vegas, tehát Nevada. És környéke. Úgyhogy Nevada álmaim ne továbbja. Ó, nagyon jó, nagyon jó. Imádni való. Meg két mérföld. Hát ez fantasztikus, az gyakorlatilag majdnem 3 kilométer. Sőt, az 3 kilométer. Aki nem tudná, a mérföld az, tehát egy mérföld az 1,6 kilométer. Tehát körülbelül így számoljatok. Tehát körülbelül 5 mérföld az 8 kilométer kereken. Ja, mert 10 kilométer, 10 mérföld az 16 kilométer, akkor 5 mérföld az 8 kilométer, igen. És ugyanúgy van a kiló, tehát azt hiszem lábnál meg azt hiszem úgy van, hogy egy láb az. Jó,
Hú, azt most meg nem mondom, hogy a láb az hogy van. De ott is valami hasonló az arány, tehát valami 1,6-os, nem biztos, hogy 6-os a szorzó. Hogy van a lábnál? Azt hiszem 50 láb az valami 100 mé... de nem, hülyeség, nem. Kettes szorzó nincsen benne. Na mindegy. Mindegy, megvan a repu, megvan minden. Ja, 22-es repu szint. Speed gearbox, na az jó. Brakes, jumps, nitros. Hát a nitro mondjuk az gázos. Mondjuk a fék az nem is kell nagyon, úgyhogy felszereljük. Hát kérjük, hogyha megint ilyen time izés lesz. Nyilván! Nyilván! Hát nézzem. Look, man, you may think you're so crazy, but you're a street league in Silver Rock, just like everyone else. There's nothing special about you. Ah, the insults of the middle class. We may race in Silver Rock, but we are an entire caste system above the street scum stuck in this city. Well, this street scum is gonna crush you. You're still gonna lose to me here, and then your friends in the house are gonna lose the Outlaws Rush. Whatever gave you the notion that I even care about that silly race? Keep up, Tyler Morgan. Hát nem nagyon szeretek belepofázni, meg ugye elnyomni, mert hát, hogyha valakit érdekel. Most az, hogy konkrétan engem nem. Hát még lehet, hogy valakit. Igen. Na még ezt megnézzük. Aztán áttérünk egy kis driftelésre, én szerintem. Mert driftelésre, offroadozásra. Két csillagot meg. Csak így. És new record, az igen. Na, ezeket majd űrsizével fogom megcsinálni. Ki az? Mustanggal. .343, elég, hogy csak fölötte vagyok a... ami kell... kétszer emeljem meg az autónak az elejét. Jött, megnyerem. Ezt elszúrtam. Húzz innen. Tudom, ez nem volt igazából szabályos. De akit érdekel. Az se volt szabályos, hogy izé, hogy elém állt. És föltartott, én meg odébb löktem. Tudva volt. Na, akkor még egyszer meg kéne emelni a kocsinak az orrát. Shit. Viszlát. És már csak nem kéne ütközni. Ennyike! Bent is vagyunk, király. Két win egymás után. Event komplette! Két will meg volt? Ó, hatszor is meg volt, jó. Hatszor is megemeltem ezek szerint a kocsinak az órát. Na nézzük, milyen speed card kapunk. Hó! Brakes, jumps, nitros. Brakes, nitros. Hát egyértelműen felszereljük. Na most mi van? Most mi van? Instant jön a következő? 4 másodpercen keresztül legyen a levegőbe, és utána nyerjen meg a meccset. Mert a versenyt. Fantasztikus. Hát jó, ezek szerint nyomjuk tovább. Thank you.
Vanyek, de rosszul váltok! Az csak good volt. Az elejét azt nagyon elszúrtam. Ja, most meg hármat kell nyerni megint a BMW-met is ellen. Jó. Ó, az elejét azt nagyon elszúrtam. Ez kétszer is. Rosszul indultam, rosszul váltottam. Mondjuk azt, hogy majdnem jó volt ez is. Megint a váltásra volt probléma az elején. Nem az, hogyha jól indulok, akkor utána... Tehát nem, tehát igazából tök mindegy, hogy hogyan indulok el, tehát hogy perfect vagy nem perfect, nem perfect. Utána az első váltás mindig el szoktam szúrni. Nézd meg, most is left shift. Most is left shift. Most csak good. Túl korán nyomtam. De igazából mindegy. Így is sikerült. Az igen, majdnem 15 másodpercig volt a levegőben a kocsinak az eleje. Á, dől alé, dől a pénz, igen, erőteljesen. Na nézzük azt a kártyát, ja, még kártyát nem, még lesz a respect pont. Vagy tököm tudjuk, neve egy repu pont. Nitrós blokk. Mégis minden rad, semmilyen izét nem von le. Úgyhogy jó lesz. Ugye ez csak egy questline volt, tehát így ennyi. Ez fantasztikus. Jó. One more crew member down, one step closer to the outlaw's rush. How about you save me some time and give me a free pass to it? Darla Morgan, I despise you and your little maggot friends. If I could wipe you from the map. Na jó, amíg ezek dumálnak, addig mi elmegyünk oda, jó? Csinálunk egy offroadot, vagy esetleg kettő offroad versenyt, azt szerintem ott hagyom abba, jó? Oh, you want dangerous? Fine. Let's do dangerous. Na még ezek egymással szájkaratéznek. Addig elmegyünk egyet offroadozni. Megnézzük, hogy a kicsike. Á, kettővel vagyok lemaradva, mindegy. Megnézzük, hogy a szintén Chevy, hogy szuperál. Chevy is egy Chevy. And nothing but the sky in front of us. We are Hazard Company. Csak ugye az a Beller volt, ez meg ugye, amivel most én vagyok. Aminek mindig elfelejtem a nevét. Na, de ugyanolyan kocsik van gyakorlatilag. Wondered when I'd see you around these parts. Expecting me? Of course. I was looking forward to meeting the fabled off-road maniac, Sean McAllister. Yeah, okay, look, I'm just here to race. Yeah, yeah. But I can't take on every racer with a reputation, you know. Gotta make sure you can even keep up. How about make it to the airfield in a jiffy? That'll be the test. No, ugye el kell jutnom először. Nem. Driftálni nem. Driftelni nem tudok a játékban, úgyhogy nem. Az ilyen driftes izéket, azokat mindig ki szoktam nyomni. Sajnos a driftelésben béna vagyok ebben a játékban. Amikor kell mindenképpen driftelni, akkor azokat megcsinálom természetesen, mondjuk egy kicsit nyögvenyelősen. De összes többi az általában menni szokott. De a drifteseket nem.
Már azért lehet, hogy ez is meg lenne. De 2000 yard az nagyon sok. Vagy mennyi volt. Az indokolatlanul sok. Ez pontosan 2000 yarddal több, amennyivel kellene, hogy legyen. Ja, úgyhogy igazából srácok, lányok, hogyha valaki bejutott már ide a videóig, akkor így várnám az észrevételeket, hogy esetlegesen egy Need for Speed, Payback, végjátszásos sorozat. Az első olyan sorozat lenne, ahol totálisan nem figyelünk a... anyád. Nem az anyád, hanem totálisan nem figyelünk a sztorira. Már az olyan, amilyen. Nem csak száguldozunk és gyűjtjük a kocsikat, meg minden egyéb. Igazából mondjuk versenyautós... Hát jó, mondjuk a drivert azt nem mondanám versenyautósnak, meg a izét sem mondanám a motor racert, vagy a motorsport managert. Az egyik igazából egy akció játék volt. Meg motorsport manager, az meg ugye manager szimulátor, tehát ennyi, ez meg egy arcade akció versenyautós, versenyzős játék lenne. Amiből igazából még nem nagyon volt a csatornán, de igazából minden egyes műfajt egyszer ki kell próbálni. Mert hátha-nátha. Tetszik az embereknek, vagy sem. Ez fájni fog. Tjúha, de jó, hogy a vezetékekben nem akadtunk fönt. Jó, igazából belefér még egy, én szerintem. Sőt. Na, speed car, jump, az exhaust, brakes, nitros. Nem, eladjuk. Annyit nem ér meg. Meg betetném ugye a trade-re is, de... Így is már nagyon sok trade kártyám van. Úgyhogy inkább úgy vagyok valahogy pénz. I'm sure you're just saying that. I don't blow smoke. I can see why the other crews had trouble. You're gonna have time of your life. Na, még azt ott megnézzük, azt a versenyt. Remélem, hogy az már offroad verseny lesz, tehát rendes verseny. Szóló verseny. Remélem, nem arra beszélgettek, amire gondolok. What? Dude's in deep with the house. I know. It threw me off too. Sure, okay. Well, just keep an eye on him. Yeah, I will. Meg azt bírom az offroad autókba, hogy ez meg se kottyan neki. Ez a terep. Kire. ...320-as kellene, de ahhoz képest 308-asként megyek. Side. Stay. 7 másodpercen keresztül legyek a levegőben. Összesen. És nyárjam meg a versenyt. És pont egy bokorra álltam rá. Ez fantasztikus. Na, rendes verseny. 8-an. Ez gyönyörű volt. Hát igen, ez a gond, hogyha az ember nem ismeri a pályát. Ok.
3 mérföld, a francokat 2,5 mérföld. Anyádat lögdöst. És még 3 másodpercig kéne a levegőbe lenni valahogy. Ujjaj! A szikla az nagyon közel volt. Már csak ezt a Peach-t kéne leellenőrizni, leelőzni. Na még egy másodperc kéne. 1:20. Jó, sima liba. Vene bukjunk. Oké, átértünk. Na még másfél... mérföld. Ó, messze vannak. Hát ez mondhatni sima volt. Meg igazából ezt nem értettem tehát a játékban, hogy ezt is azt hiszem sokszor felhozták neki mi az negatívumnak, hogyha az ajánlott alatt van az autód, akkor lehetetlenség megcsinálni a játékot. Tehát, hogy így miről beszélünk. 308-as levelinges az offroad autóm, és 320-as, vagy 340-es, vagy nem tudom, 320-as volt itt az ajánlat. Ahhoz képest nem volt ez egy nagy történés. Nem. Nem adjuk. Na, ez se egy rövid mission, questline, történet. Na jó, mindegy, srácok, lányok. Damn right it was. Can't believe you beat my crew though. Gonna keep riding with us, I hope. Yeah. Sure. Great. Cause we could use talent like yours around these parts. Huh? Better make sure your slalom skills are up to par before the next race. See you there. Na, visszamegyünk gyakorlatilag a repülőtérre. Na. Fő helyre, én szerintem, meg akkor nyomok egy tabulátort, azt szerintem szépen lassan kilépek a játékból. De akkor srácok, lányok, akkor én köszöntöm szépen mindenkinek a figyelmet, én Szolyó voltam, legyetek jók, vigyázzatok magatokra, meg igyatok sok vizet. Aztán igazából várom a véleményeket erről a játékról, nekem összefoglalva szerintem nagyon-nagyon jó kis dolog, hát az a 2-3 negatív, amit mondtam róla, az tényleg olyan, amilyen, de hát az egyik a zene volt, az amit lealkítottam. Illetve az, hogy nem igazán árult el a játék a legeslelén, hogy milyen gombokat mire kéne használni, tehát van ez így, úgyhogy gyakorlatilag erről ennyit. Úgyhogy én köszönöm szépen mindenkinek tényleg a figyelmet, Szolyó voltam, legyetek jók, írtok sok üzet, vigyázzatok magatokra és egymásra, aztán majd találkozunk valami játéknak az alkalmával. Sziasztok!